mi az, amit szervezeti szinten ehhez hozzá kell tenni. Záró előadásként ezt Csépe Andrea fogja elmondani nekünk, aki a Terek Egyesület alelnöke. Tisztelettel üdvözlöm Önöket, te Csépe Andrea vagyok, és a kollaborációt és a kooperációt támogató eszközökről szeretnék beszélni, illetve az együttműködés fontosságáról. Nagyon sok szó esik manapság hazánkban is, és a fejlett országokban a költséghatékonyságról, az egészségügyi rendszer költséghatékonyságáról, a terápia eredményességéről, az outcome-ról, de talán sokkal kevesebbet beszélünk a páciensről magáról. Ugyanakkor rengeteg tartalék van, vagy óriási tartalék ezen a téren van, ha csak a beteg együttműködésre gondolunk, illetve integrált szolgáltatások terén is. Ahogyan a kezdő előadásban is szó volt róla, a fogyasztói magatartás az drasztikusan megváltozott az utóbbi 20 évben a fejlett országokban. Nagyon nagy az információs igénye a betegeknek és a lakosságnak. Növekszik az egészségtudatosság, az öngyógyítás felé mennek a betegek, a prevenció felé, illetve az alternatív terápiákat nagyban igénybe veszik. Van egyfajta igény a teljes egészség iránt, azaz a test-lélek szellem egysége iránt, amit lefordíthatunk jólétre vagy harmóniára, és olyan új fogyasztói rétegek alakulnak ki, amik teljesen más megközelítést igényelnek. Az öregedő társadalommal a baby boom korosztály, ahogy felnövekszik vagy öregedik, egy nagyon szkeptikus, információéhes és rendkívül kritikus és kellemetlen, mondhatni, fogyasztói csoport jön létre, és nem lesz kellemes sem a szolgáltatóknak, sem pedig a gyógyítóknak velük foglalkozniuk, tehát eleve egy nagy kihívást fognak jelenteni. Ugyanakkor viszont a mostani fiatalok, akik már az információs társadalomnak a szülöttei, ők pedig rendkívüli proaktivitást mutatnak, kezdeményezőek, aktívak az egészségügyi kérdésekben, és az infotársadalomban 1 perc alatt találnak meg bármilyen információt, és nem is olyan tekintélyelvűek, mint mondjuk a mi szüleink generációja volt. Ami egy általános probléma, az az orvos-beteg kommunikáció hiányosság az összes fejlett országban, ez tény. Köztudott, hogy milyen nagy szakadék van a két csoport között, a kommunikációs szakadékról tulajdonképpen beszélhetünk, és a nagyon alacsony beteg compliance is egy probléma, ami a WHO szerint átlagosan 50%-os. Visszatérek egy pillanatra erre az ábrára, hogy látjuk tehát azt, hogy a fogyasztói igények azok nagyon nagyban változtak meg, paradigmaváltásra volt tehát szükség mindenféle területen, így az egészségügy területén is, melyek a interdisziplinális üzleti és kommunikációs modellek létrejöttét támogatják. Lényegében ilyen paradigmát váltott annak idején Michael Porter a Harvard Egyetemen, aki azt mondta, hogy alapvetően kell az egész egészségügyi rendszert megváltoztatni, úgyhogy ez páciens központú legyen, és lényegében ezen az ábrán azt látjuk, hogy a megelőzéstől a diagnosztizálás, előkészület, beavatkozás, rehabilitáció és monitorozás során minden egyes lépés középpontjába a beteget helyezte el. Ez egy folyamat elvű tulajdonképpen ábra, ami nagyon professzionális projekttímeket feltételez, és professzionális projektmenedzsmentet, éppen azért, hogy a páciens számára a legnagyobb értéket hozza létre, illetve a szolgáltató számára pedig a legmagasabb nyereséget. Abban is különbözik ez a modell a régebbi modellektől, hogy itt nem egy egyoldalú felelősségi körről van szó, tehát arról, hogy az orvos és a szolgáltató felelőssége a legfontosabb, hanem igenis a beteg felelősségi köre is ezekben a stádiumokban kiemelt, hiszen minden egyes pontján ennek a modellnek a betegnek saját magának kell meghozni a döntést, hogy milyen szolgáltatásokat és terápiákat vesz igénybe. A beteg felelőssége kiemelt az első, illetve az utolsó pontján a modellnek, a megelőzés szintjén, tehát a betegnek kell eldöntenie azt, hogy milyen preventív tevékenységeket végez, milyen szűrésekre megy el,
illetve a rehabilitáció után pedig az is a beteg döntése, hogy milyen szintű a beteg együttműködése, illetve a terápia lojalitás az létre tud-e jönni. A modell azt feltételezi, hogy ez az értéklánc, amit most bemutattam, ez tulajdonképpen menedzseli mondjuk így projektmenedzser, vagy egy terápiamenedzser, vagy egészségmenedzser, mindegy, hogy minek hívjuk. Ez lehet akár egy nővér, aki állandó kapcsolatot tart fenn a szakmával, a szakorvosokkal, háziorvosokkal, gyógyszerészekkel, illetve eldönti azt a beteg bevonásával, hogy milyen egészségmenedzsment eszközöket alkalmaz, azaz milyen esetleg trénereket von be, pszichológusokat, pszichoterapeutákat, dietetikusokat, stb. Az ő feladata tehát az, hogy segítse a kooperációt a projekttímek között, és az információt ossza meg úgy, hogy az információt a megfelelő helyen, a megfelelő időben adja tovább és kezelje. A beteggel is ő tartja a kapcsolatot, illetve nagyon fontos a családtagokkal is, és személyre szabott szolgáltatásokat kínál lényegében a beteg számára. Itt 3 funkciója van lényegében ennek a terápiamenedzsernek vagy egészségmenedzsernek. Egyfelől segíti a legoptimálisabb választást ár-érték arányában a beteg számára, másrészt nyilván, ahogy láttuk az előzőekben, az információt ő adja tovább, tájékoztatja a beteget megfelelő módon, ami már igénye a fogyasztónak, és van egy emocionális támogató szerepe is. Lényegében ez a terápiamenedzser helyezkedik el a modellnek a központi helyén. Ő áll tehát kapcsolatban az orvosi tímekkel, amelyek lehetnek valóságosak, vagy akár nyugodtan a mai világban virtuálisak. Az online megoldások, Skype, telekonferenciák, stb. Internetes megoldások segítik azt, hogy akár távkonzíliumok történjenek, és ő az, aki tehát a pácienssel is kapcsolatban áll, monitorozza az adatokat és gyűjti az adatokat, feltételezi a rendszer azt, hogy egy nagyon integrált és nagyon szintén professzionális adatbázis áll a háttérben, ahol minden adatot átolcették felraknak a netre, diagnózis, tesztek, kezelési terv, elbocsátási terv, stb. Minden egyes adat könnyedén elérhető a projektteam tagjai számára. Lényegében a modell azt is feltételezi, hogy ezeket a szolgáltatókat, vagy akik ebben dolgoznak, segíti az állam olyan tekintetben, hogy népegészségügyi programokon keresztül támogatja a beteg ismereteit, közérdekű tájékoztatás formájában, beteg kampányok formájában. Segíti azt, hogy az orvoshoz jussanak a betegek, hogy elmenjenek szűrésre a betegek adott esetben, egyáltalán azt, hogy a beteg együttműködésük javuljon. És hát lényegében habatortán ez a társadalom intervenciója, hiszen nem csak a családról van itt szó, és a család bevonásáról, hanem nagyon fontos lenne a barátok, a munkahely bevonása ebbe a gyógyító folyamatba, akár az egyháznak, a rendőrségnek a bevonása bizonyos esetekben, szóval minél szélesebb köre a társadalomnak, aki tud segíteni, és aki tudja motiválni, és a civil szervezetek persze, aki tudja motiválni a pácienst magát. Az egyén és a társadalom számára nyújtott leghasznosabb személyre szabott egészségszolgáltatás, tehát integrált módon így tudna megvalósulni. Még egy nagy különbség van a modell szerint a hagyományos modellektől, és ez az, hogy elvileg feltételezett ebben a professzionális teammunkában az, hogy nagyon magas az IQ, hogy úgy mond, tehát nagyon nagy a szaktudása ezeknek az embereknek, akik a modellben részt vesznek, de mindenképpen kiemelt jelentősége van az érzelmi intelligenciának, amit 3 szinten szoktak meghatározni. Egyrészt az érzelmeknek az észlelése, felismerése és kialakítása terén, majd az érzelmek tudatosítása terén, és utána már a tudatos szabályozása terén. Számos olyan eszköz van, ami ezt segíti egy profi szervezetben, hiszen ezt a modellt így kell tekintenünk.
például képesség alapú mérések, tréningek, önértékelés alapú kérdőívek, 350 fokos mérések, és azt mondják, hogy ennek az outcome-ja, hogy úgymond egy ilyen érzelmi intelligencia fejlesztésének, az, hogy eleve sokkal érzékenyebbek lesznek a tagok a vevők igénye felé, tehát egyfajta ügyfélorientáltság és ügyfélközpontúság eleve létre tud jönni. A kölcsönös támogatás a munkatársaknak megjelenik, hiszen projekttímekről van szó, ez nagyon fontos, és a változásra sokkal hamarabb reagálnak ezek az emberek, ezek a szervezetek, mivel egyére szabott terápiáról van szó, és gyógyításról, itt állandó változásra kell felkészülni, illetve a felelősség és a felelősség a munka és a társadalom iránt sokkal inkább előtérbe kerül. A kölcsönös célok így egyértelműek tudnak lenni a szervezeten belül, és állandóan monitorozzák ezek a szervezetek magukat, tehát tudnak a saját hibáikból tanulni, ami a hatékonyságot folyamatosan növeli, illetve a célokat ellenőrizni képesek. E fajta modellnek, betegközpontú modellnek vagy terápiás szövetségnek az eredménye számos. Többek között a beteg együttműködés javul, melynek a következményei, ami már köztudott, a csökkenő szövődmények, vizsgálatok, kórházi kezelések számának csökkenése, mortalitás, morbiditás csökkenése, egészségügyi kiadások csökkenése, ugyanakkor a beteg elégedettség növekszik, a terápia lojalitás nő, az életminősége a betegeknek nő, így az életévek száma is ideálisan növekszik. Azaz a terápia teljes haszna realizálódik, azaz az egészségnyeresség. De ugye sokat beszéltünk a költséghatékonyságról, a terápia eredményességről általában, de van még egy nagyon nagy eredménye a terápiás szövetségeknek, és az nem más, mint az érzés, tehát az, hogy maga a fogyasztó, a beteg mit érez önmagában, milyen biztonságban van az adott szolgáltatónál, a gyógyítóknál, az orvosok kezében, milyen bizalommal fordul feléjük, illetve milyen a hite a gyógyulásban valójában. És igazából furcsa módon azt kell, hogy tapasztaljuk, legalábbis a kutatások szerint, hogy ugyanúgy, ahogy a fogyasztási cikkeknél, ugyanúgy, ahogy a szolgáltatásoknál, ezen a területen is az érzet és az érzés a legfontosabb. Valójában az érzetek csatája fogja eldönteni azt, hogy melyik szolgáltatót fogja a beteg igénybe venni. Kíváncsian várjuk. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm, itt a záró előadásban több ma még futurisztikusnak tűnő dolog is fölmerült, és talán a legfontosabb, hogy ellátóként, szolgáltatóként a betegek jó érzését kell kiszolgálnunk. Persze sokan nem is betegek, hanem fogyasztók, és ezt a jólétet kell támogatnunk. Így zárszóként annyi lehetőségem van, hogy azt elmondjam, hogy a Terek Egyesület érzékeltette most, hogy mik azok a területek, amikkel érdemes foglalkozni, és ami felé érdemes megnyitni a gondolkodást. A továbbiakban különböző tanulmányokat fogunk készíteni, kutatásokat fogunk folytatni, illetve különböző fórumokon fogunk megjelenni, és az a cél, amit már elmondott, hogy ne csak egy szűk kör számára tudjuk megfogalmazni az egészségérték, hanem az egész társadalom számára, és akkor eljutunk hamarosan odáig, hogy kormányzati szinten is meg tudjuk jeleníteni, hogy ez egy olyan terület, amiben érdemes befektetni. És itt most idéznem kell egy egészségpolitikusnak a szavait, akivel másfél évvel ezelőtt beszéltem, és a tavalyi Magyar Egészségügy konferencián ezt el is mondtam, hogy közösen meg kell formálnunk azt a nagypolitika számára és a miniszterelnök számára, hogy miért fontos az egészségügy. És ezt az elmúlt 20 évben nem sikerült. Tehát a mi egyesületünk is a társegyesületekkel azon dolgozik, hogy ne csak egymás között beszéljünk erről, hanem minden eszközt megragadjunk arra, hogy kinyissuk
ennek a szűk, zárt közösségnek a kapuit, és elérjünk minél több emberhez a társadalom különböző rétegeiben. Ezt tűztük ki célul, többekkel együttműködve, és ha önök közül valaki akár magánemberként vagy szervezetként úgy érzi, hogy el szívesen csatlakozik, akkor a regisztrációnál belépési nyilatkozatot azt magával el tud vinni, és szeretettel látjuk, de ha nem lép be a tagjaink közé, akkor is egész biztos vagyok benne, hogy a jövőben együtt fogunk működni, mert ezek közös céljaink, és ezt együtt tudjuk a leginkább elérni. Köszönöm az előadóknak, hogy energiát fektettek ezekbe az előadásokba, és megjelenítették azt, hogy milyen módon érdemes másképp beszélni az egészségügyről. És nem utolsó sorban köszönöm még egyszer az SCA-nak, hogy lehetővé tették ezt a rendezvényt, ezt a konferenciát, és akkor az ő nagyvonalú támogatásuk révén meghívom önöket ebédre, az ő nevükben is, és a terekasztalot folytatódik, úgyhogy jó étvágyat kívánok!